Sziasztok! Mi nem csak ünnepekkor, hanem egész évben készítünk francia salátát, ami nagyon kényelmes, mert a Lidl-ben lehet hozzá kapni alapot, de még finomabb, hogyha házilag készítjük el. Most így készítettem. Répát, 450 g zsenge mirelit borsót és krumplit tettem a fazékba, vízzel, sóval, és így, mivel nem mirelit az alap, ezért 10 perc alatt vajpuhára megfőtt, ekkor leszűrjük és félretesszük hűlni. Amikor teljesen kihűlt, akkor készítjük el hozzá a mártást. Az almát még nem vágjuk össze, csak a legvégén, hogy ne barnuljon meg. 3 nagy kanál majonézt teszünk a tálba, 3 nagy kanál házi vegán tejfölt, agávésirupot, mostárt, borsot és egy csipet sót, és megkóstoljuk, hogy harmonizáljanak az ízek. Ezután jöhet a fekete só, ettől még finomabb, tojásosabb íze lesz. Kicsit félretesszük, és hozzáadjuk a 2 nagy almát és a csemegeuborkát. Az almát nem szoktam meghámozni, ugye a klasszikus francia salátában hámozva kellene, hogy legyen, ennyiben szoktam eltérni a hagyományos szabályos recepttől, és ugye bolti majonézt használunk, de természetesen házi majonézt is használhat hozzá. Lehűtjük, hogy az ízek összeérjenek, és ideális egy vegán kaszinó tojáshoz, vagy bármilyen ünnepi hidegtál alapja lehet. Köszönöm, hogy ma is itt voltatok velem a konyhámban, várlak szeretettel máskor is. Sziasztok!